Megnyitjuk a csapot és folyik a víz. Ez ma teljesen természetes. Hogy emögött mekkora munka van, azt csak akkor látjuk, ha például csőtörés történik, vagy eldugul a csatorna és bontani kell. A vízellátáshoz, a fűtéshez és a csatornázáshoz tartozó csőhálózatok és berendezések szerelése tervdokumentáció alapján. Ez tartozik a vízvezeték és központi fűtésszerelő feladatkörébe. Ha valaki új lakásba költözik, célszerű megvizsgálni, milyen állapotban vannak a vezetékek. Az elkészített tervek alapján a megrendelő és a vízvezetékszerelő egyeztetik a munkát. A vízóra szerelésére minden esetben érdemes kitérni. A szerelő a megbeszélés alapján beszerzi a szükséges anyagokat és szerelvényeket, majd felvonul a munkaterületre. Első lépésben meghatározza és kijelöli a kiépítendő új vezetékek helyét. Meg kell néznie, hogyan csatlakoztatja a lakásba bejövő vízhálózatra, és hogyan vezeti el a szennyvizet. Ebben a szakmában a különböző szabványok és az új technológiák ismerete elengedhetetlen. A vízvezeték szerelőnek tudnia kell, milyen magasságban, milyen átmérőjű csőnek kell kiállnia a falból, hogy a WC tartály és a WC csésze kényelmesen beköthető legyen. Mivel ezek a vezetékek a falban, illetve az ajzatban futnak, az új vezeték kiépítéséhez elég sokat kell vésni. A csöveket és egyéb szerelvényeket a kívánt méretre vágja és hajlítja. A védőfelszerelések használata és a többi emberre való odafigyelés sok balesetet előzhet meg. Ez a munka szoros együttműködést igényel más szakmákkal. Miért választotta éppen ezt a hivatást? Tulajdonképpen úgy félig meddig adta magát, mert az épületgépészetbe kezdtem dolgozni, és így ismerkedtem meg a vízvezetékszereléssel is, és gyakorlatilag rám is maradt, meg is szerettem csinálni. Egyes szebb részei is vannak, meg vannak kellemetlen részei is a dolognak. Ezek melyek? Melyek a nehézségek? Hát a nehézségek inkább úgy mondjam a szakmának a csatornázási részeiben vannak, mert ott sok mindennel kell foglalkozni, mivel általában az ember nem szívesen teszi, de hát ez is hozzátartozik, tehát meg kell csinálni. És a szépség, az öröm? Hát az meg viszont talán főleg az új technológiák betörése a piacra, és ezeknek az alkalmazása ez merőben mássá változtatta a szakmát, és én annak örülök, amikor kész egy munka, és utána évek múlva csak annyit hallok, hogy nincs semmi probléma, mert a vizes az a falba eltűnik, és utána már csak a szép csempe látszik, de a vizesre akkor emlékeznek, hogyha azt meg kell bontani. Kinek ajánlaná ezt a szakmát? Hát tulajdonképpen mindenkinek, akinek a manuális készsége, meg kis kombinatív érzék, meg kis tetrekészség van, az nyugodtan gyakorolhatja, mert részben van azt mondják, hogy könnyű csinálni, de ez csak a látszat. A valóság azért mégiscsak más. A megfelelő minőségű munka a szakember névjegye. A korrekt munkavégzés, az udvarias magatartás követendő példa. A térlátás és a jó szemmérték elengedhetetlen ebben a szakmában. Fontos a jó egyensúlyérzék, a karok, kezek, ujjak épsége. Szükséges a szakma végzéséhez a megfelelő testi fejlettség, az állóképesség és a mozgáskoordináció. Mindezek meglétét a foglalkozás egészségügyi orvos igazolja. A vízvezeték és központi fűtésszerelő a munkához szükséges csöveket, lemezeket, csatlakozó idomokat, bilincseket, szigetelő, tömítő és más anyagokat rendszerint ugyanabban az üzletben szerzi be. Aki egyenletes hőmérsékletet szeretne a lakásában biztosítani, annak a szakember egyedi központi fűtést ajánl. A szerelő és a megrendelő megbeszélik az engedélyezéseket. Legelső a kémények ellenőrzése és bélelése. A gázcső és a radiátorokat fűtő melegvíz a falakon kívül fut. A balesetveszély miatt a munka nagy pontosságot igényel. A radiátorokat és a kazán csak a burkolás és a festés után szerelik fel. Ilyenkor már nagyon kell vigyázni, hogy ne kelljen újra festeni és mázolni a lakást. Üzembe helyezés előtt elengedhetetlen a nyomáspróba, illetve az üzempróba. A szerelő munkáját többnyire zárt térben végzi, de családi házaknál a vízbekötéshez szükséges munkálatok a szabadban folynak. Többnyire nappali tevékenységről van szó, ám gyakori a nyújtott műszak és a pihenőnapon végzett munka is.
A vízvezeték és központi fűtésszerelő nagy önállósággal és szakszerűen végzi munkáját. Ebben nagy szerepe van az elméleti és gyakorlati képzésnek. Az oktatás kiterjed a javítási és a karbantartási munkák elvégzésére is. A képzési idő 2 év.